Ferenben üzhető sportágok eseményei nem maradtak el, így megtartották a férfi röplabdások és kosárlabdázók eheti mérkőzés sorozatát is. Stúdióban köszönhetünk két vendéget, Kádár Lászlót és Hugyás Zoltánt, a Kecskemeti férfi röplabda csapat két társtulajdonosát. Velük fogunk majd beszélgetni pár perc múlva, miután megnézzük a Kecskemét MAPS találkozó legszebb pillanatait. Addig is köszöntöm meg, és nézzük együtt a felvételeket. A Kecskemét-Deák párharc harmadik felvonására csütörtökön este került sor a Messzi István sportcsarnokban. Az első két meccs elveszítése után talán már a dágiak sem hitték, hogy éppen Kecskeméten tudnak majd fordítani. Csak az első szettben küzdöttek, ám az is kevés volt. A folytatásban még nagyobb volt a hazai fölény, és is sima 3-0-val, összességében 9-0-val jutott tovább a döntőbe Gyurkó Sándor csapata. Sajnos lélekbe több kellett volna, tehát több odaadással kellett volna. Én úgy érzem, hogy a tapasztalt játékosainktól többet vártam. Úgyhogy hogy ez megmutatkozzék a játékba, odaadásba, ez hiányzott a csapatba. Az az igazság, hogy azért Kecskeméttől általában ki szoktunk kapni, tehát a papírforma ezt mutatja. Én inkább azt várom, hogy magunkhoz képest úgy játszunk, hogy az méltó legyen mindenki számára egyénileg is, és a csapat számára is, ez elmaradt sajnos. Talán egy kicsit kevesebbet rontottunk nyitást, fogadást, aztán ahogy telt a mérkőzés, egyre több hibával játszottunk. Bár meg lehetett volna Kecskemétet zavarni jó nyitásokkal, biztosabb fogadásokkal, és akkor meg tudtuk volna variálni jobban a támadásainkat, és akkor már tudunk zavart okozni a Kecskemétnek is. Nem vagyunk elégedettek. Tehát ezt mondanám, hogy önmagunkhoz képest nem játszottunk úgy, ahogy kellene. Én azt tudom mondani, hogy nagyon bátran, harcosan játszanak. Én azt gondolom, hogy játékos anyagban van ott a Kecskemét, ahol a Kaposvár, bár ott a rutin egy kicsit a javukra szól, talán a több jobb mérkőzések, az Interligában játszott mérkőzések alapján ők több tapasztalatot szereztek, és ez szerintem előnyük. A Kecskemét sajnos a bajnokság jelenlegi helyzete miatt sokkal kevesebb olyan játékot játszottak, ami ehhez a feladathoz segítette volna őket. Én azt tippeltem a bajnokság elején is, hogy a Kecskemét majd most szoros és méltó ellenfele lesz a Kaposvárnak, és én szívből kívánom nekik, hogy jó játékkal rukkoljanak ki, és ebből egy kicsit feléjük hajlok. Az ellenfél fáradtsága miatt és rengeteg hibája miatt nagyon kevés labdamenet alakult ki. Úgy gondolom, hogy amikor sportosan és határozottan játszottunk, akkor fölényben voltunk, ezt mutatja ez a nagy különbségű győzelem. Amikor belementünk ezekbe a tili-tolikba, azt általában a Dág nyerte azokat a labdameneteket, de szerencsére ebből kevés volt. Az első mérkőzésre az volt a jellemző, hogy feszültek voltunk. Mégiscsak egy bajnoki elődöntő fiatal a csapatom, nyilván meg kellett őriznünk a pályaelőnyünket, ha nehezen is, de sikerült, sok hibával játszottuk azt a meccset végig. A kulcs a második mérkőzés volt Dágon, ahol szinte hibátlanul játszottunk. Ebben a bajnokságban ilyen fegyelmezetten védekezve és támadva nem láttam még a csapatomat, és úgy gondolom, hogy a mai mérkőzésre úgy jött el az ellenfél, hogy egy kicsit hite hagyott abban. Örülök, hogy játszmaveszteség nélkül nyertünk, és nagyon örülök, hogy bejutottunk a döntőbe. Szokás szerint megint a Kaposvárra kerültünk össze. Szerintem már unalmas, mi legalábbis már unjuk a vereségeket. Igen, unalmas. Én is szeretnék már aranyérmet hazahozni, hogy ne legyen ennyire unalmas ez a párharc. Most is ők az esélyesei ennek a bajnoki döntőnek, de úgy gondolom, hogy közelebb vagyunk most hozzájuk, mint ahogy mi azt évelején gondoltuk és reméltük. Összeállt a csapat, és hogyha ilyen ütemben tudunk fejlődni, mert most még van 3 hetünk csapatvédekezés szinten, támadás szinten, akkor okozhatunk meglepetést. A Kaposvár ugye nem indult az alapszakaszban, a Közép-Európa Ligában indult, és így ő automatikusan az 1-es sorszámot kapta meg. Tehát most így elvesztjük a pályaelőnyünket. Ott az első mérkőzésen meg kell próbálni visszavenni. Az igazság, hogy én úgy gondolom, hogy Kaposvárra elmegyünk, ott győzünk 1-0-ra, tehát ott vezetni fogunk. Hazajövünk, itt győzünk 1-0-ra, tehát 2-0. Kaposvár egy kicsit felszívja magát, és onnantól kezdve 2-1. Hazajövünk, és itt ünnepeljük a 3-1-es bajnoki győzelmünket. Én szerintem nem vagyunk gyengébbek, egyáltalán nem vagyunk gyengébbek. A Kaposvár is ugyanúgy tud rontani, ahogy mi. Sőt, én azt mondanám, hogy erősebbek vagyunk.
a Magyar Kupa döntővel még erősebbek lettünk, bár elvesztettük 3-2-re, de azt hiszem, hogy ez a vereség, ez nem vereség. Nekem az az ezüstérem az annyit ér, mint ha arany lenne. Az önbizalmon kívül mi kell még? Sok munka. Sok munka. Nagyon sok edzésre én is kijárok. Nem edzek, mert azért már nem ott tartok, de a srácokat folyamatosan tuningolom, próbálom egy kicsit pszichológiailag segíteni. Természetesen a tulajdonos társam is ezt teszi. Azt hiszem észrevette a közönség és a játékosok is, hogy minden egyes mérkőzésen a tulajdonosok kint vannak. Vagy én, vagy a másik tulajdonos. A 3 elbukott döntő után megvan a recept, csak valóra kell azt váltani, és hogy a kaposvárjak ehhez mit szólnak, reméljük olyan jól fogunk majd játszani, hogy szavuk, ütésük sem lesz hozzá. Kádár László és Hugyes Zoltán a mai vendégünk első körben. Hugyes Zoltán véleményét már hallhattuk, és elmondta a receptet is. Kádár Lászlót kérdezem meg arról, hogy osztja ezeket a dolgokat. Maximálisan egyetértek az Zolival, nem véletlenül vagyunk tulajdonostársak. Én mindig azt szoktam mondani, hogy ha mi nem értünk egyet egymással, akkor hogy várjuk, hogy a csapat is velünk egyetértsen. Ha így fog menni minden, és nagyon remélem, hogy semmi nem jön közbe, akkor reális esély van arra, hogy ezt a Kaposvárt egyszer megfogjuk. Ha a Főnixnek is sikerült a fociba, akkor én azt gondolom, hogy miért ne sikerülne nekünk is. A játékosoknak kell fejében ezt tisztába tenni. Én mondtam mindig, hogy minden csapat verhető. Szokták volt mondani, a labda gömbölyű, és egyszer hátorra pattan már nekünk az aranyérem, és nem mindig csak ezüst lesz, mert épp itt az ideje, mert úgy gondolom, hogy megérdemelni ez a város. 3 évben gondolkodtatok, amikor aláírtátok a szerződést, és vállaltátok azt, hogy működtetitek ezt a Kecskeméti röplabda sportot, akkor azt mondta mindenki, hogy kicsikét, ha előre nézünk, akkor a 3 év az igen-igen hosszú távnak tekinthető, és az le volt bontva, úgymond, hogy mi lesz első év, második, harmadik évben, és úgy néz ki, kicsikét előrébb vagyunk. Igen, azt hiszem mondhatom, hogy hála az Istennek előrébb tartunk. Az volt az alapvető célunk, hogy az első évben egy olyan csapatot építsünk, aki biztosan ott lehet az NB1-ben, illetve az NB1 bajnoki aranyáért játszhat. Ez megtörtént. A második évre terveztük azt, hogy egy olyan csapatot építsünk, ami már nemzetközi porondon is hely tudna állni, és a harmadik év lett volna igazán a nemzetközi porond. Hát én szerintem 1 évvel előrébb tartunk. Jövőre azt tervezzük, hogy nemzetközi porondon indulunk. Ez a Közép-Európa Liga, ugye, amiben tavaly a Kaposvár is elindult. Erre az anyagi feltételeken dolgozunk, annak a megteremtésén dolgozunk, és természetesen a játékosok megtartásán. Amikor belevágtatok, ki miért vállalta? Ezt sokszor megkérdezték már tőlem is. Hát igazából ugye én nem voltam játékos, nem úgy, mint az Zoli, és jó pár éve már most elmondhatom, hogy a sportban benne vagyok, és aktív szereplője itt a szponzorokat illetően, de az, hogy nekünk lesz majd egy közös Kft-nk, ami működtet egy klubot, egy röplabda klubot, azt megmondom őszintén, én sem gondoltam. De tavaly állt elő az a helyzet, hogy valamit lépni kellett. Ugye kialakult az a bizonyos KSS helyzet, és onnan csak lépni lehetett, én úgy gondolom. És volt egy-két álmatlan éjszaka, ami gondolkoztam rajta, hogy most kell ez nekünk, nem kell ez nekünk, csináljunk-e egy új Kft-t, csináljunk egy új csapatot, hiszen elment a csapatnak a jó része. Tehát az 1/3 játékos maradt ott, és gyakorlatilag vadonatúj emberekkel, vadonatúj fiatalokkal kellett felépíteni egy új valamit, és én meg azt nem akartam, hogy most felépítünk egy új csapatot, és uram, hogy ott legyünk valahol az utolsó mezőnybe, vagy az utolsó között, mert annak meg nem sok értelme volt. És azért benne volt egy félsz, de hál' Istennek itt a szakmai stáb összeállt, és én nagyon gondosan soha nem szólok bele, mert ugye én azt mondom mindig, hogy laikus vagyok, hadd csinálják ők, akik értenek hozzá, és hál' Istennek azt kell, hogy mondjam, hogy értenek hozzá. Az előbb azt mondtuk, hogy a csapat a tervezetnél előrébb tart, és a vezetőség? Ez egy nagyon jó kérdés. Nehéz megmondani, ugyanis tényleg azt mondtuk, hogy 3 éves időtartamban gondolkozunk. Mi is megpróbálunk profin hozzáállni ez az egész új helyzethez. Pontosan ezért már most elkezdünk tárgyalni a játékosokkal, már most elkezdünk dolgozni azon, hogy a jövő évi szezon, tehát a 2013-2014-i szezon anyagi háttere meg legyen teremtve. Már most azon dolgozunk, hogy
ne csak anyagilag, ne csak erkölcsileg, hanem a szurkolók is próbáljanak meg mellénk állni, hiszen ez az egész játék arról szól, hogy szórakoztatni kell a nézőket, akik kijönnek a Messzi István sportcsarnokba. Én úgy gondolom, hogy a csapat képes rá, tényleg egy nagyon fiatal csapatról van szó, az átlag életkor 20 év. Tehát ha arra gondolunk, hogy ez a 20 éves társaság 1-2 év múlva a nemzetközi porondon akár komolyabb eredményeket is elérhet, hogy ez micsoda értéket képvisel Kecskemét városának, és hát nem utolsó sorban azért a tulajdonosoknak is, hiszen azért is vagyunk tulajdonosok, bár nem gazdasági szemmel nézzük ezt az egész vállalkozást. Én úgy gondolom, hogy csak előre mehetünk, mi is sokat tanulunk, mai napig tanulunk, mind menedzsmentben, mind sportmenedzsmentben, mind vállalkozásban, mind az emberekkel való bánásmódban. Jól megy a szekér, jól játszik a csapat, azt mondtátok előzetesben, hogy győzelemmel felül vereség volt a kaposvári kudarc, ami idézőjelbe teendő, de mégis ezeket a fiatalokat már kerülgetik a menedzserek. Hogyan tudjuk őket itt tartani Kecskeméten? Hát én úgy gondolom, hogy nyilván a legfontosabb a fizetés, hisz mindenki abból él. De azt azért tudni kell, hogy ezeknek a játékosoknak egy nyugati szerződéshez képest lényegesen kevesebb a úgynevezett fizetésük. De én mindenképpen azt szeretném, hogy egy dolog a fizetés, egy dolog az egész klub körüli hangulat, illetve bent az öltözőben jön a hangulat. És ha ez mind úgy összeáll, akkor én azt gondolom, hogy nem feltétlenül csak az a külföldi fizetés az, ami vonzó lehet, vagy oda kötheti ezt a fiatal játékost, hanem az egésznek, az egész milliója is. Én úgy gondolom, hogy az öltözőben nálunk kimondottan jó a hangulat. Nem utolsó sorban igyekszünk a bérekre is odafigyelni. Nem akarom rátok lőcsölni, de a női szakág, az nem fér bele? Nem bírjátok? Még most nem. Te benne van a tervekben? Beszélgettünk már erről a Lacival. Egyelőre teremtsük meg azokat a feltételeket, ami a kecskeméti férfi röplabda múltját, jövőjét, hisz azért ne felejtsük el Dózd Ferencet, aki hát sajnos már nincs közöttünk, és nem élheti meg ezt a sikert, mert én akárhogy is nézem, ez sikernek tekinthető. Teremtsük meg ennek a feltételeit, dolgozzunk, csináljuk, és meglátjuk, bármi lehet belőle. Én úgy gondolom, hogy bár erről nagyon sokat nem beszélgettünk még, de hát a Laci azért valamilyen szinten kötődik a női röplabdához, ki tudja. Sokan azt mondják, hogy sokkal kevesebb pénzből lehet első osztálycsapatot összehozni, tudjuk azt is, hogy miért, de még egyszer azt lehet mondani, hogy egy elveszett és egy kicsikét elsüllyes sportágat föltámasztani bizony nagyon sok energiát fölemészt. Nagyon sok energiát egyrészt, másrészt pedig én úgy gondolom, hogy a városból igazából hiányzik egy női sport. Nagyon. Ez biztos, hogy így van. De most nekünk tavaly nyáron azt kellett eldönteni, hogy férfi röplabda legyen-e, vagy ne legyen. Tehát most itt két választás volt, eltűnünk mi is a süllyesztőbe, hogy megpróbálunk valami újat csinálni és tovább menni, és hál' Istennek ez sikerült. Úgyhogy most én azt gondolom, hogy jelen pillanatban ezt erősítsük meg, ezt a vonalat. Ha ez megvan, akkor utána én úgy gondolom, hogy lehet a női vonalról is beszélni, de most még hamar lenne. Rendben, Kaposvár, Zolinak a taktikáját ismerjük. Nálad mi lesz a nyerő taktika? Hát én őszintén leszek, én voltam Kaposváron már, nem is egyszer, és egyrészt nagyon messze van, másrészt nagyon, nagyon jó a csapat. Mi csapatunk is nagyon jó, és ott volt a kupa döntő, egy hajszálon múlott, és én úgy gondolom, hogy megfoghatók, megverhetők. Én ezt mondtam a játékosoknak, amikor utaztunk Gödöllőre. Hogy tessék azt elhinni, hogy az ezüstérem egyrészt ott van a zsebetekben, azt már el nem veszik. Másrészt én biztos vagyok benne, hogy ők is kifoghatnak egy rossz napot, egy kevésbé jó mentális időszakot, és ott volt, meg lehetett nézni azt a negyedik szettet, amikor én úgy gondolom, hogy mindenki elájult, mert tényleg nagyon jók voltak a játékosok, és le a kalappal előttük, és nagyon sok gratulációt kaptunk. Verhető, még otthon is verhető a Kaposvár. Sőt, olyan gratulációt kaptunk, hogy a Kaposvár edzője azt mondta, hogy az a negyedik játszma, személy szerint ezt mondta, a negyedik játszmában a Kecskemét úgy játszott, mintha a nemzetközi porondon játszott volna. Esélye nem volt a Kaposvárnak abban a játszmában. Köszönöm Kádár Lászlónak, Ugyett Zoltánnak. Azt a negyedik játszmát próbáltuk a buszon a fejekbe beletárpálni, és akkor nem lesz semmi baj. Köszönöm szépen beszélgetést. Még velünk, hiszen labdajátékkal folytatjuk, kosárlabdával. A kecskeméti férfi kosárlabda csapat a legjobb 8 közé került be a rájátszásba, méghozzá 100%-os teljesítménnyel, 3 győzelemmel. A rájátszás első mérkőzés